Igen, hát jó lenne. Akkor nyugodtan. Köszönöm. Ma karácsony napja van, pásztorok, menjünk be a faluba. Jól van, öreg, menjünk, de ki vigyázz addig a bárányokra. Majd az én őrzselányom, őrzse, hol vagy, gyere, hol vagyok, édesapám. Vedd őrzse környékének, közbe bógios fejecskének. Maradj itt anyáinknál, mindjárt visszatérünk. Rendben, édesapám, itt maradok, vigyázok a bárányokra, de ha a faluban egy kis hurkát, kolbászt kapnak, nekem is hozzanak. Hozzunk őrzse, hozzunk. Karácsony, nagy karácsony, van-e kolbász a padláson? Ha nincs kolbász a padláson, nem ér semmi a karácsony. Jó napot, gazduram, gazdasszony! Hurka kolbásszalonnak, pásztoroknak jó volna. A gazdasszony adnak, a gazdasszony adnak. Itt a tél, hidegtel, csattog a fagy, kőkeménynél ide lettek a megérkező pásztorok. Jó napot, tessék, itt van jó szalonna, oldalas meg sonka. Gazduram, mozduljon már, hol a kulacs meg a pohár? Pásztoroknak ostona, csertít az estére, teljék el az urak, mindnyájunk örömére. Itt a kulacs, de halljuk a betlelmes mesét és a jó kívánságokat. Adjon Isten füvet fát, tele pincét kamolá, sok öröm minden házba, boldogságot hazádba. Boldogság, békességet, fát, füvet, feleséget, diódisznót erejét, pénzbarikát, pecsemét. Adjon Isten szépet és reményindó jó termés, békesség és szeretet, töltse meg a szíveket. Komatáld a papráncsét, kívánok jó szerencsét. Cipszat-ciszmát, cipszaszőt, telepicét, telecsült, fehér cipőt, pirospont, decemberét, viszont. Klámás, csizmát, kalapot, 13 malacot, 1000 csukot, kúposat, egy bukszát, kúposat. Almát, körtét, botyogós, kacsát, botyogós, romanyán, csipóval, borát, lőve, apóval, borába, tűzékjön a pipába. Elég, köszönjük a jó kívánságokat, jöhet a betlehemes történet. Csendes volt az éj Betlehemben, lassan mozogtak csak az árnyak, hogy el ne ragadják az árnát, a jászolban alvó kis királynak, a távolból angyali ének, hangjait lopta el a hűvös szél, és mindenki, aki hallotta, tudta, menj, a földel most összeér. Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek már ma este, minden pici ablakon, palótába és kuntóba, nagy örömmel ünnepel, boldogságos ünnepel. Égi küldött angyal vagyok, a világnak békét hozok, békességet, szeretetet, karácsonyi szent ünnepet. Azt kívánom, nem csak este, legyen béke a szívedben, mindörökre legyen béke, gyűlöletnek legyen vége. Jóság, béke, szeretet, töltse be a szíveket, karácsony szép üzenetét mindörökre megőrizzék. Betlehemi istállóban szalmán fekszik ágyhelyen, szendereg egy kisgyerek, hólyával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Szememen a könyv a fától, kicsi fiam biztos fázol, nincsen bölcső, csak egy jászol, szememen a könyv a fától.
Később megérkezett néhány pásztor, cserzett arcú mogorban élve, köszöntötték az Isten fiát, felzendült ajkukról a szép színű. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorló, pásztorló, hogy Betlehemben sietve menve, lássátok, lássátok, Istennek fia, aki született jászolban, jászolban, ő lesz a népet üdvözítőtök, valóban, valóban. Egy fénycsillagot követve megjött a három bölcs napkeletről, aranyat töményén hátozta, és egy darabot is a szívükből. Adjon Isten Jézusunk, Jézusunk, három király mi vagyunk, lángos csillag áll felettünk, gyalog jöttünk, mert siettünk. Kis okoska mondta, biztos, itt lakik a Jézus Krisztus. Menj hát király a nevem, segíts, édes Isten. Valamilyen jó napot, nem vagyunk mi pénzpapot. Úgy hallottuk megszületett, szegények királya lakott. Benisztünk át kicsit hozzá, üdvösségünk égi ország. Gáspár volnék akkor, földi király személye. Adjon Isten megváltó, megváltó. Jöttünk meleg országból, földkolbászunk minden fogyott, fények mindenkit maradott, most ugyanazon hantmalékkal, jönnék egész faszhozzékkal. Én vagyok a boltizsár, aki szeretsen király. Hódoltságos Urókanyú szápolárás, halizsáfényeket, meg is kéne szoktatnia. Kedves három királyok, jó éjszakát kívánok! A szép Szűz Mária, Szent Fiának, imigyeni neked, Jézusának, örömes fiatlag, szívemből óhajtlag, aludj, aludj, aludjál magzatom, napom fénye, életem egyetlen, szép reménye, örömes ringatlag, szívemből óhajtlag, aludj, aludj, nem tudom, mit mondjak, örömömben, hogy téged láthatlak ez életben, örömes ringatlag, szívemből óhajtlak, aludj, aludj. Néha kinyílt a kis deceme, és arcáról mosoly sugár. Értek, nagyon szereti a világ. Na még egyszer. Néha kinyílt a kis szeme, és arcáról, mosoly sugár. aki látta, érezte, Nagyon szereti a világot, a rozog a kis kristályokban, melyet körbevettek az ágyak, a bölcsek és a jó pásztorok hódoltak a megváltó királynak. Köszönjük ezt a szép pásztorjátékot. Nosza, nyugaszt a jogakat, bocsáss mindhetőt. Házadra, magadra, szálljon Isten áldás, boldog ünnepeket kívánok. Gyere kis dedecske, betlehemi hercegeske, kiméltünk sok jót tettél, a pokoltól megmentettél. Szűz Mária várja, várja, aludjon el Jézus szája, két kezével ápolgatja, a lábával öngargatja.
Jöjjenek vissza, Vagyok.